Köszöntöm a kedves nézőket, a Hálózat TV valamennyi kedves nézőjét, és most lefényképezkedünk, hogy mindörökre meglegyünk. Tulajdonképpen a mai műsor a gyermeknézőknek okozhatnánk nagy örömet, ha már éjszaka, amikor ismétlések vannak, gyerekek remélem már nincsenek fent, úgyhogy akkor majd a felnőtteknek beszélgetünk a mai vendéggel, aki nem más, mint Ricsi Bohóc. Szépeket és jókat mindenkinek. Hát Ricsi, nagyon jól nézel ki. Ha jól tudom, még bohócod nem volt. Nem volt még bohócom. Így van, és te is interneten bejelentkeztem, ugye a weblapodon megláttam, hogy lehet ilyet, valami olyasmi a felhívás, hogyha érdekesnek tartod magad. Hát tessék rám nézni, szerintem meglehetősen érdekes ember vagy. Szoktál így vezetni is? Igen. Nagyon sokszor előfordul, ugye, mert maga a felöltözés és átöltözés azért egy bizonyos ideig eltart, és hát előfordul az, hogy egyik buliból megy az ember a másik buliba, és akkor erre nincsen idő, úgyhogy buliból ki, autóba be, városon, országon keresztül, és aztán utána következik a következő show. Saját arcodat nem is nagyon ismerik. Így van, illetve ez csak részben igaz, nem tudják összepárosítani a Ricsi Bohóccal az arcomat, mert gyakorlatilag, ha leveszem a sminket, akkor megismerhetetlen. Egyébként nagyon jó visszatérve az a legelső gondolatodra, hogy most a felnőttek nézik, mert most ez pont az a műsor lesz, ahol nem biztos, hogy bohóckodni fogunk feltétlenül, hanem megismerhetjük a bohócnak egy picikét komolyabb oldalát, ilyen kis titkokat, mert a gyerekeknek el se árulnám, hogy leveszem magamról valamikor is a sminket, hiszen egy 5 éves, 6 éves, már 6 évesnek nem, de mondjuk egy 5 évesnek még simán benne van az illúzió, hogy ugye a Ricsi Bohóc az így kell, így fekszik, így zuhanyzik, és egyáltalán így él. Tehát ez teljesen természetes dolog, legalább úgy, mint a Mikulás. Ezt az illúziót én nem akarom. Ez nem kényelmetlen az az izé? Olyan szinten szoktam meg, hogy elfelejtem, hogy ott van. Sőt, azt is sokszor elfelejtem, hogy bohóc ruhában vagyok, és ugye visszatérve a vezetésre, amikor így közlekedem a városba, akkor egyszerűen megfeledkezem róla, hogy így vagyok, és nem értem az embereket a szomszédautókból, hogy mi van, mi történik, miért kell integetni, hát aztán utána természetesen kapcsolok, hogy én már megint bohóc ruhában közlekedtem éppen. Mondtad, hogy 7 éve vagy Ricsi Bohóc, és hogy 16 éve? 14. éve művelem ezt a dolgot, gyakorlatilag már én az első pillanattól kezdve Ricsi Bohóc néven futottam, de akkor még a design úgymond nem így nézett ki, tehát még ez egy ilyen kezdetlegesebb dolog volt, smink se nagyon volt, csak egy piros óra, haj az már hasonló volt, egészen régi, valószínűleg már senki nem emlékszik rá, mondjuk azok a gyerekek már ugye fölnőttek, tehát azóta ők már valószínűleg nem emlékeznek erre a dologra, és körülbelül egy olyan 5-6 évvel ezelőtt alakítottam ki egy ilyen állandó, végleges style, nem tudom, valami szép mai szóval élve, ami aztán úgy, most már azért kezd be futni, úgymond a köztudatba. Szerinted miért a gyerekeknek van szüksége bohócra? Most már harmadszor, negyedszer mondja a gyerekeket. Felnőtteknek nincs szükségük vidámságra vagy kikapcsolódásra? Feltétlenül szükségek van, és hozzá kell tennem azt, hogy viszonylag szerencsés helyzetben vagyunk azért szerintem Magyarországon, mert azt lehet mondani, hogy úgymond a showbiznisznek a tetején, a koronáján azért elég sok olyan ember megtalálható, aki saját magát is bohócnak vallja, nincs kisminkelve, nincs rajta piros orr, de gyakorlatilag bohóc funkcióban dolgozik és próbálja szórakoztatni az embereket, és azért közöttük nagyon sok olyan van, aki ezt valóban sikeresen is csinálja, és szükség van rá, egyszerűen szükség van arra, hogy az emberekben időnként egy kicsit megmozdítsuk a gyermeki lelket, a játékosságot, a vidámságot. Nagyon sokszor van olyan, hogy az ember szürke napokon keresztül, heteken, hónapokon keresztül, és azt veszi észre, hogy már ilyen az élete. Van ilyen, hogy bohócipari technikum, vagy hogy lesz az emberből bohóc? Igen, ennek több módja is van egyébként. Én teljesen másképpen indítottam ezt a dolgot. Gyakorlatilag hát 17-18 éves korom környékén akadtam erre a szakmára, a bátyám révén, aki már akkor is ezt a szakmát űzte, illetve azelőtt bűvész volt, bűvészként végzett, és gyakorlatilag ő még az előző érában ezt művelte, és bűvész iskolától elkezdve mindent. Rodolfo után azt lehet mondani, hogy második, legfeljebb harmadik volt az országban. Sőt, hát hozzá kell tennem, hogy Rodolfo például vele nem fogott kezet a vizsgáján, mert ő volt az egyetlen konkurencia, tehát itt sorban álltak az emberek, mindenkivel kezet, nagy évben kikerülte, mozdulattal is ment tovább, és utólag bevallotta, hogy ezért, mert te vagy az egyetlen, aki annyira jó vagy, hogy nekem aztán majd itt a pályán konkurenciát fogsz jelenteni, a legnagyobb elismerés, amit kaphatott tőle. Ő vitt engem bele,
nem fogok köntörfalazni, mert ugye ilyenkor szokták mondani, hogy már én gyerekkorom óta bohóc. Nem akartam bohóc lenni, nem tudtam, hogy mi akarok lenni. Mindig bohém, mindig vidám, mindig ilyen... Látom a szemed nevet mindig. Igen, ilyen vicceskedő ember voltam. Tehát ugye az iskolában meg az óvodában mindig van az a nagy szájú, aki valamit mindig beszól. Hát én ez az ember voltam, aki valamit mindig beszólt, órákon állandóan, és gyakorlatilag a pénz. 17 éves, 18 éves voltam, amikor azt mondta az én bátyám, hogy ha ő maga mellé vesz az ő műsoraiba, akkor én, mint kiegészítés, díszítő elem ott lehetek vele, még semmi dolgom nincsen, csak bohócurában vagyok, és gyakorlatilag pénzt tud érte adni. Na most hát ez 18 éves, tessék belegondolni, hogy kinek nem kellett volna. Emellett én persze akkor csináltam mindenféle diákmunkát, mosogattam a szállodában, meg szóval amit csak el lehetett képzelni, tehát mondjuk így a munka nem állt tőlem távol egyáltalán. És innen indult, majd aztán később ugye mellette, ahogy telt múlt az idő, fölvettem azokat, vagy átvettem azokat a dolgokat, amiket ő is csinált, és egyszer csak eljött az idő, nem volt hosszú, egyébként egy fél év az elejétől, akkor azt mondta, hogy na nesze, itt a műsor, ezt kell csinálni egyedül. Hát mit nem mondjak, kemény volt, az időszak, az kemény volt nagyon, de hát köszönhetem neki azt, hogy gyakorlatilag így a pályára kerültem. Mit jelent az, hogy műsor? Tehát most nem kívánom, hogy játszd el itt ülve, meg stb., de hogy műsor? Tehát saját hangodat használod, vagy elváltoztatod? Részben változtatok a hangomon, de inkább azt mondom, hogy sokat játszom a hangommal, tehát nincs az, hogy kitaláltam egyfajta már hangot. meg, hogy Nagyon hasonlít ahhoz, hogy most beszélgetek veled. Persze van benne egy kis mórikálás. Akkor most a következő kérdésemre a Ricsi Bohóc válaszoljon, jó? Jó, oké. Ricsi Bohóc, milyen utad volt ma? Hát kérlek szépen. Ma reggel egészen nagyon korán kellett fölkelnem, mert én nagyon messziről érkeztem ide. Aztán beültem az autóba, elindultam, és másfél óráig tartott keresztül jönni Budapesten, de ettől függetlenül jól érzem magam teljesen. Aztán nagyon gyorsan jöttem végig az úton, arra fele, amerre te mondtad, és egyszer csak végre ide érkeztem. Körülbelül, hát persze ez nyilván nem teljesen, meg azért egészen más az, amikor ugye gyerekek vannak. Hát, hogyha az ember kimondja, hogy bohóc, Magyarországon egyből arra asszociálunk, hogy van másik. Persze, természetesen. Hát, ilyen bohóccá lehet válni napjainkban? Van igény ilyen bohócra? Lehet ilyen bohóc? Ma egy másik típusú bohócra van igény, egyébként ezért az én műsorom is egy picikét más, mint a klasszikus cirkuszi műsor. Ugye a klasszikus bohócról az embereknek, mondjuk a gyerekeknek már kevésbé, meg keveset látnak ilyet, de mondjuk azok, akik láttak még ilyen bohócot, az jut eszébe, hogy ugye létre van a fejen, körbeforog, elüti, leesik, föláll, tortadobálás, elefánt, borotvál, tehát nagyjából ezek a klasszikus dolgok, fenékbe rúgja, elesik, tehát ezek jutnak eszükbe, de ma már ez csak attól vicces, hogy milyen aranyos, hogy akkor ilyen volt. A mai embernek ez már nem annyira nagyon vicces dolog. Ma inkább a rajzfilmek világából kell a műsorba elemeket lopkodni, és erre van jobban szükség. Ezek a spétek, tehát, de ez egyébként Tom és Jerrytől kezdve akármeddig. Mondjuk nem beszélek a mai rajzfilmekről, mert amik ma vannak, szóval ezek a gyorsgyártású rajzfilmek, ezek más kategória, ez nem ide tartozik, de azok az igazi jó kis rajzfilmek, onnan lehet nagyon sokat lopni, azon nagyon nagyokat lehet nevetni, és minden gyerek nevet rajta. Ezeket én jól bele is szövöm az én műsoromba, tehát gyakorlatilag így szükség van egy ilyen fajta, ilyen jellegű bohócra. Mikor kell bohóc egyébként? Mikor hívnak jobban bohócot? Vagy nem tudom, bálszezon? Ne haragudj tájékozatlanságom, de nem hívtam. Örülök neki, mert akkor legalább megkérdezed. Szóval arról van szó, hogy vannak kiemeltebb időszakok évközben nyilván, amikor jobban kell a bohóc. Hát ugye az első legfontosabb az a gyereknap. Meg mondjuk a május, az Az egy van, hát egy gyereknap van. Az egy van, de az gyakorlatilag május elejétől kezdve, mert mondjuk május 1 az még úgy mindig van, május 1-től kezdve körülbelül olyan július végéig ez eltart. Tehát ott majálisok, júniálisok, júliálisok, augusztálisok, meg még folytathatnánk tovább, hogy mi minden. Na most van ezelőtt egy időszak, a farsang. Ugye a farsangon teljesen egyértelmű, egyébként egy nagyon érdekes sztori, hogy hát ugye nagyon sok ilyen kis gyerekektől kapott rajongói levelet kapok, meg fölhívnak telefonon, nagyon sokan tényleg. Meg e-maileznek, hát internet e-maileznek, teljesen modern bohóc vagyok, így van, és kaptam egyszer egy fényképet, ahol is a kisfiú Ricsi Bohócnak öltözött farsankor. Tehát mondjuk ez már egy olyan elismerés, hogy nem pókember, meg nem Mici Mackó lett, hanem Ricsi Bohóc lett, és kompletten anyuka megcsinálta ezt a ruhát, ami rajtam van, hallja mindennel is le van fényképezve.